1849. október 6-án 13 magyar honvéd tisztet végeztek ki Aradon. Őket nevezzük az aradi vértanúknak. Nem adtak fel, mert hittek a szabadságban és a hazájukban. Ma rajunk emlékezzünk, hogy mi se felejtsünk el, a szabadság sosem jön könnyen. 1848-ban Magyarországon kitört a szabadságharc az osztrák uralom ellen. A honvédsereg sok csatát megnyert, de végül az orosz segítséggel érkező Habsburg hadsereg legyőzte. 1849. augusztusában a magyar sereg letette a fegyvert Vilagosnál. A vezető tiszteket az osztrákok haditörvényszék elé állítottak. 1849. október 6-án Aradon kivégezték őket nevezzük az aradi vértanúknak. Most emlékezzünk rájuk azzal, hogy felolvassuk a nevüket. Aulik Lajos, Damjanics János, Dezsőfi Arisztid, Kisernő, Knézich Károly, Lechner György, Lázár Vilmos, Leiningen Westerburg Károly, Nagy Sándor József, Pöltenberg Ernő, Schweidel József, Török Ignác, Vécsei Károly. Tornán is vannak vértanúink, méghozzá érdekes módon ők is 13-an voltak. 1919-ben a magyar vörös hadsereg és a cseh legionáriusok összecsaptak Tornán, mindkét oldalon voltak veszteségek. A harc után a legionáriusok 15 magyar ember gyűjtöttek össze. Megkínoztak őket, majd a vármegye háza börtönébe zártak. Kettőt közülük a börtönőr ismert, így futni hagyta őket. de 13-an bent maradtak a sötét pincében. Egy nap a katonák gránátot dobtak közéjük, mindnyájan odavesztek. Így lett Tornának is 13 vértanúja, akik tragikus sorsukkal örökre beíródtak a község történetébe. Fontos, hogy rendszeresen megemlékezzünk a múltunkról, hogy ne kövessünk el újra ugyanazokat a hibákat.